Sziasztok! Ciner György vagyok, és a mai előadásom a negyedik műszak kiváltása MTM módszerek segítségével. Rövid bemutatkozás magamról. Ipari mérnök vagyok a Bosch Montgári csapatban, 2017-ben csatlakoztam oda. 2005-ben végeztem a Miskolci Egyetem gépészmérnöki karán, gyártástechnológiai szakirányon, és hát korábban, mint technológus és folyamatmérnök dolgoztam kisebb cégeknél, ott is találkoztam időfelmérésekkel, önköltségszámítások miatt. Ahogy mondtam, Maklára 2017-ben csatlakoztam az ipari mérnökséghez. Feladataink közé tartozik a ciklusidők felmérése MTM módszerekkel, illetve ezek az időadatok karbantartása az SHP rendszerben, routingok kezelése, ergonómia és az ESD védelem. A Bosch Makláról még kell tudni, korábban CETEF Rank System néven 2003-tól gyártott kormányműveket, 50-50%-ban a CETEF és a Bosch tulajdonában volt. 2014-től Egerben történtek a hidraulikus kormányművegyártása, Makláron pedig az elektromos kormányművegyártása. 2015-ben vettem meg a Bosch csoport a teljes CETEF Rank Systemet, és innentől kezdve 100% tulajdona lett. Azóta Bosch Automotive Steering Kft. Néven futunk mi. Fő területeink a személyautó üzletág és a haszongépjármű üzletágban a kormányműveknek a gyártása. Ezt a terméket, amelynek a optimizálását bemutatom nektek, ez egy kormánymű felső kardántengelynek a gyártása. Ez amúgy a MTM kékkártyás dolgozatom, amit ebben az évben végeztem. Ez annak a vizsga témája volt, és ezt mutatom most be nektek. Először ismerjük meg egy kicsit ezt a terméket, hogy milyennek a szerepe. Tehát látják, hogy a teherautóba épül be, és az a felső részen van. Közvetlenül a kormánykerék és az alsó kardántengely között teremti meg a forgó mozgás kapcsolatot, amit utána alul a kormányműhöz továbbítunk. Ez egy két részből összetevődő egység, van egy külső cső és van egy belső cső, amelyek között 120 fokonként egy golyópálya csatlakozik. Ezt a következőben is tudjuk mutatni. Tehát van a külső cső, van a belső cső, és golyópálya köti őket össze 120 fokonként. Ez garantálja azt, hogy a külső cső és a belső cső viszonylag kevés súlódás mellett tud egymáshoz képest mozogni, és a végén szerelcsukok vannak. Ez a mozgás az azért van, mert a vezetőfülke az jellegés csillapítókon ugye felveszi az útnak a vezetését, és ez külön mozgást végez, és ezáltal mindig le tudja követni folyamatos összeköttetésben, hogy a fülke az tud mozogni, a kormánymű pedig alul az végzi a feladatát. A gömbcsuklóknak a szerepe annak pedig az, hogy rugalmasabban el lehet helyezni a kormányt és a kormányművet, illetve hogyha ezt az autót szervizelik, akkor ugye előre szokták dönteni ezt a vezetőfülkét, és akkor is megmarad a fizikai összeköttetés a kormánykerék meg a kormánymű között, hogyha ez a fülke teljesen előre van döntve. Nézzük meg, azt mondja, hogy néz ki hogy nézett ki az a légiaút, ami eredetileg volt a termelésünkben. Ez a végszerelése amúgy ennek az állomásnak, vagy ennek a terméknek ez a végszerelő munkahelye. Az egyes lépés, ez a 210-es állomáson van, az a belső cső összeszerelő munkahely. 3 számmal jelöltem, 3 különböző ülékről van szó, ahol a dolgozónak kell szerelést végrehajtani, ott egyes számú operátor dolgozik. Ezzel párhuzamosan a 220-as állomáson, ami középen van, a külső csőnek a összeszerelése történik, itt 2 darab ülék van, ott egy 3 számú operátor dolgozik úgy, hogy mögötte el van helyezve a másik, a végszerelő utolsó munkahely, ott pedig csak egy ülék van, és ő a 2 között forgó mozgást végez. Fönt látható az automata állomásunk, ez egy robotos állomás, itt a külső és a belső csőnek az összeszerelése, összefűzése történik, ott történnek a golyók betöltése, és a 2-es operátor igazából ott dolgozik, ő teszi be ezeket az alkatrészeket a gépbe, nyomja meg a tartalmat, és utána, amikor elkészül a robot, akkor kiveszi a készterméket, és továbbítja a 240-es dolgozó számára. Jó, azt mondja, megnézzük részletesen az egyes állomásokat, a belső csőszerelés, hogy mi történik. Tehát, ahogy említettem, van 3 ülékünk,
Először az operátorunk elveszi a terméket, a belső csövet a tárolóból, és egy porvédő gumifaragot kézbe, még az elején ráhúz. Nem tudom, MTM1-jel ismerősök vagytok és mindenki ismeri. Akkor nem részletezem, tehát ugye elismertük azt, hogy húzás, vagy nyúlás, megfogás, ráhúzás. Ez kézben történik ez a művelet. Hogyha ez megtörténik, nálunk autóiparban minden egyes állomásnál be kell csipogtatni a termékeket, a DMC-kul vezető olvasás történik, amiatt, hogy a szerverre továbbítjuk azokat az adatokat, amelyeket esetleg a vevő megkövetel, illetve azért is tudjuk, hogy az egyes állomásokon járt a termékek. Minden egyes ülés előtt van DMC-kul beolvasás. Tehát amikor ráhúzta a gumiharangot a termékre, akkor berakja az operátor vonatkozó olvasás után terméket az egyes ülékbe, ahol behúzó gyűrű és egy ilyen ugrasztó gyűrű épül bele. Egy szerszámot kell neki használni. Ezután kiveszi a darabot, kézben átviszi a következő állomásra, és egy ilyen műanyag golyó megvezető persely kerül a termékbe, ezt kézzel ideszti vele. Következő állomáson szintén beolvassa a vonalkódat, egy golyó visszatérítő és egy ógyűrű kerül bele, golyófészkenként, tehát ugye 3 darab van, ez ugye adja magát, hogy akkor 6 darab ilyen visszatérítő van, és 3 darab ógyűrű. És az utolsó állomáson pedig egy ilyen porvédő kupakot kell 2 félből összerakni, és a csukóra kell ezt ráhelyezni. Alul látjátok, hogy ezeknek az idejét itt felírtuk, ezek ugye MTM elemzésből adottak, és akkor ülékekre szét van bontva, hogy mennyi. Ezt, hogyha összeadjuk, ennek az egyes állomásnak 141,25 szekundum a ciklus ideje, amit egy operátorunk végez. Van egy-két kép, hogy hogy néz még ki. Tehát amikor ez a műanyag golyó bevezető bekerül, akkor ez így néz ki a termékbe, illetve ahogy innen kikerül a termék, ez ilyen, hogy itt vannak a golyó visszatérítők, és ott te látjátok az ógyűrűt. Ebből van 3 darab. Jó. A másik állomás, ahol a külső csőnek a szerelése történik, ott az operátor elveszi a külső csőt a tárolóból, kinyomtatja hozzá, itt nincsen rajta rájön a DMC-kód, kinyomtatja a matricát, és ráragassza és egyből be is olvassa. Beteszi az első ülékbe, ahol szintén az első feladat az, hogy ilyen porvédő küvelyt kell berakni, és utána, amikor megvan ez zsírral kell feltölteni itt a furaton át. Ezután a termék egy automata zsírzóba kerül, a gomnyomás hatására a belső felületet végig megzsírozzuk. A 3-as ez a robotos összefűző állomás. Sok minden nem történik, az operátornak 6 darab golyó megvezető sínt kell behelyezni az állomásba. Ezen felül be kell raknia a szerelt belső csövet, a szerelt külső csövet, és gomnyomás hatására a robot elindul, és feltölti ezeket a hornyokat golyóval, illetve összerakja ezt a 2 fél alkatrészt. A golyó ennek az automata állomásnak 94,1 a ciklus ideje, úgyhogy ebben már benne van az operátoridő és a gépidő is, tehát tulajdonképpen ennyi időnként jön innen egy kész termék. Így néz ki, ahogy a robotból már kikerül a termék. Az utolsó állomásunk az egy végszerűző állomás. Itt sok minden nem történik, csak annyi, hogy beteszi az operátor egy olyan ülékbe a terméket, ahol összetolja a 2 felet, és az a korábban berakott ugrasztógyűrű, ez bepattan, és ez biztosítja azt, hogy többé ne lehessen ezt a 2 csövet egymásból kihúzni. Utána pedig egy vizuális ellenőrzést hajt végre, megnézi a csuklók állapotát, illetve festett az alkatrészt, megnézi, hogy a festés nem sérült, és hogyha rendben találja, akkor beteszi a késztermék tárolóba, és akkor késznek mondható az alkatrésznek a szerelése. Az, hogyha szétmondjuk így, akkor ilyen részletes bemutatás van. Az egyes operátornak, hogy mit tudja a feladatai, az egyes állomáson dolgozott, az ő ideje 141,25, a 2-es operátorunk kezelte a robotos összefűző munkahelyet, ő 94-jel megy, és a 3-as operátor 2 munkahelyet kezel, 117,5 szekundum. Ebből látható, hogy ennek az állomásnak ezzel a módszerrel, így 3 operátorra 141,25 szekundum a ciklus ideje, tehát ez a szűk keresztmetszet. Van nekünk egy ilyen tech chart, úgy hívják, ez egy kapacitás elemző Excel,
amelyben látjátok, be van írva 141,25 szekundummal megsorunk, 3x8 órás műszakmodellel, a szüneteket figyelembe véve, mi nálunk ilyen 85%-os OJ-t adunk meg. Jelenleg mi ebbe adjuk meg a selejtarányt és egyéb ilyesmi időket, tehát mi nem bontottuk szét, ez egyszerűen egy sima Excelről van szó. Illetve van a megosztás, tehát ha más vevőknek is kellene gyártani, akkor itt a százalékot átírnám. Na most ezzel a ciklus idővel 3 operátorral 8 órával évente 118.576 darabot lehet legyártani, legjobb esetben is. Ez szép is jó volt tavalyi évig, utána viszont megkaptuk azt, hogy a vevő elküldött nekünk egy ilyen előrejelzést, hogy hát jelezzük már vissza, hogy mit szólunk hozzá, hogy hát 2025-től a következő mennyiségekkel mennénk, 135.000, 165.000, utána látjátok 198.000 és 220.000, hogy tudjuk ezt. Tehát kell kérni egy rövid visszajelzést, hogy ezt meg tudjuk-e oldani. Tehát látható, hogy a 3x8 órás műszakmodell ezt nem tudja kielégíteni, tehát be is jelöltem, hogy ez így nem működik, tehát valamit itt tenni kell. Ilyenkor a legegyszerűbb az, hogyha nem akarunk változtatni a soron, hogy gyorsan megnézzük a TechChartba, hogy mi lenne, ha ezt a 3x8 órát megoldanánk folyamatos műszakban, az ugye 4x12 órás műszakmodellt kell hozzá alkalmazni. Beírva az adatokat, 4x12 órás műszakmodellel, úgy ismertette a 141-es ciklusidőt, úgy már látható, hogy 165.222 tudunk gyártani egy év alatt. Ez azért jó, mert ez a 2025-ös és a 2026-os évben kiszolgálna a vevői igényt mindenféle sormódosítás nélkül, viszont onnantól kezdve 2027-től, hogyha marad az eredeti mód is, akkor megint nem lenne jó, tehát valamit kellene kezdeni a soron. Ez egy megnyugtatás volt, tehát visszajeleztünk a vevőnek, hogy igen, 2025-ben ki tudjuk szolgálni, és 2026-ban is, a többiről még nem mondtuk neki semmit, de ezt látjuk, ez egy ilyen megnyugtatás volt. Viszont a negyedik műszakról tudni kell azt, ez fontos, hogy nálunk több gyártócsarnok van, és ahol éppen ezt a terméket gyártjuk, ott 3 órát, vagy ez a 3-as munkarend van. Tehát nem a 4 műszak, hanem 3 műszakos munkarend van, és emiatt hétvégen nincsen gyártás, tehát temperáló fűtés van, nincsen világítás, illetve nincs kiszolgáló személy. Most, hogyha a csarnokban egyetlen egy sort is be kell üzemelnünk 4 műszakosra, az azt jelenti, hogy akkor azt a csarnokot is ugyanúgy emberi körülmények között kell befűteni, világítást kell biztosítani, tehát fel is írtam, hogy biztosítani kell a folyamatos munkavégzés feltételeit, megfelelő világítás, hőmérséklet. Szükség van logisztikai kiszolgáló személyzetre, akik ugye az alapanyagot biztosítják, illetve elviszik a készterméket, karbantartó személyzet kell ide, mechanikus és PLC-s karbantartókat kell érteni, mert bármi előfordulhat, illetve legalább a mérőszobán egy fő személyzet szükséges, hogy ezeket a termékeket, amelyeket a sorok gyárt hétvégen, ezeket ki tudják szolgálni. Ez tényleg akkor fontos, amikor a csarnokban nincsen 4 műszakos műszakrend. Ez azt jelenti, hogy plusz 5 fő kiszolgáló személyzetet kell azért biztosítanunk, hogy a 4 műszakos modellt ki tudjuk váltani, és hát kaptam egy olyan felkeresést, hogy hát nem lehetne ezt a 4 műszakot visszaalakítani valahogy 3-as munkarendre, 3 műszakos munkarendre, és akkor egy ilyen kis költségszámítás. Ez cégenként változó, nálunk annyit kell tudni, hogy a kiszolgáló személyzetnek évente fejenként 25.000 euró per fővel számolunk az ilyen bérköltségeket, tehát ebben benne van minden, amit a cég után fizet. Ez 5 főre átszámítva, ez 125.000 euró vagy 50 millió forint. Az energiaköltségek pedig most nincsenek így beszámítva ide. Jó. Azt mondja, hogy a negyedik műszakot csak akkor tudjuk kiváltani, hogyha ezt a 3x8 órás műszakrendet képesek vagyunk tartani, úgyhogy a vevő igényt azt ki tudjuk szolgálni, tehát ezt a 227-at azt végig tudjuk vinni. Ehhez pedig nekünk valami ciklusidő csökkentést kell végrehajtani. Ez a TechChart, ez fordítva is működik olyan nyelven, hogy beírjuk az éves mennyiséget, hogy ez az elvárt a 220.700, és megmondja nekünk, hogy azt 3x8 órás műszakmodellel milyen ciklusidővel tudnánk kihozni. Az Excel mondta is, hogy hát akkor le kell vinni ezt a 141-et, 75,88-ra legalább,
hogy a 308 órás műszakidő megtörténjen. Meg is adtam a feladatot, nézzem meg, hogy hogyan tudom ezt a 75,88 szekundumos ciklusidőt biztosítani, és még kaptam hozzá egy kis elvárásokat, hogy hát eszközfejlesztés ne nagyon módosítsunk már, tehát ne költsünk pénzt a sorra, tehát ne legyen automatizálás, maradjon minden úgy, ahogy volt. Ha mégis valamit már kell csinálni, akkor inkább több operátor legyen még ír. Hát a sor megállításra nem kapok időt, tehát nem állítjuk meg a sort, tesztelni sem, mert folyamatos gyártás kell, hogy legyen. És hát több megoldás változatot is találjak ki, mert hogy milyen jó lesz majd a termelés, ott azok közül úgy válogatni, tervezni. Hát ez egy szép feladat volt. MTM1-es módszert használtam hozzá. Először bemutatnék nektek egy kis diát a MTM-ről, amit nálunk van. Nálunk ilyen Excelbe vesszük az adott sornak a MTM elemzését, és úgy kell elképzelni, hogy 20 operátorra van jelenleg ez megcsinálva az Excelünk. Van egy lapfül, oda az összes létező MTM kódot, ami csak létezik, fölvittük, és mellette a TMU idők vannak benne. Az Excel úgy működik, hogy látjátok, feladatokat így különbe írjuk, például itt van egy ilyen, hogy DNC kód beolvasása, itt vannak hozzá a lépések, csak beírjuk a kódot, és az automatikus elkereső mindjárt szépen nekünk hozzá is a TMU értékeket, és az egyes operátornak ez meg. És abban a pillanatban, hogy ezt a DNC kódot én mondjuk átadnám egy másik operátornak, akkor azért jó ez az Excel, hogy ez a Ctrl-X, Ctrl-V alapján kijelöljük ezt a feladatsort, és akkor innen kivesszük, átrakjuk egy másik lapfőre, akkor ettől az operátortól ez az idő elkerül. Ez ott látható az első lapfőt nekünk úgy van megcsinálva, hogy egymás mellett láthatók az operátorok, és ez a balansz chart megmutatja a termelését az operátoroknak, hogy változik, hogy mennyire van szétosztva. Ezt amúgy nagyon tudom ajánlani mindenkinek, nagyon jó, gyorsan lehet vele szétosztani, balanszírozni feladatokat. Jó, tehát akkor konkrétan az lett a feladat, hogy úgy kell lecsökkenteni a ciklus időt 75,88 szekundumra lehetőleg, hogy gépmódosítások ne végezzük a sort. Röviden áttekintve láthatjuk, hogy egyik operátornak a ciklus ideje sincs alacsonyabban, mint 75,88, tehát ebben a formában ilyen munkarendelet, ilyen munkavégzéssel nem tudják teljesíteni ezt a feladatot. Az egyszerű feladatok. A robotos összefűző munkahelyen azt észrevettük, hogy az operátornak nagyon sok a várakozási ideje, elindítja a gépet, és a gépidő alatt neki nincs más dolga, várakozik. Kézenfekvő volt, hogy adjunk neki időt a várakozási idő, vagy feladatot a várakozási idő. Megvizsgáltuk is a 240-es végszerelő munkahelyet, azt hozzáadtuk ki, tehát azt ő neki kell elvégezni. A 3-as operátorunktól pedig elvettük a 240-es állomást, csak a 220-as kezeli. És akkor a 210-esen kell valamit végrehajtani, ezt gyorsan megmutattam. Tehát így néz ki, hogy az első módosítással, látjátok, a 3-as operátortól elvettük a 240-es munkahelyet, csak a 220-on dolgozik, viszont ő teszi be a robotba a terméket. A 4-es számú operátornak lett nevezve az, aki a robotos állomást kezeli, és párhuzamosan a 240-es állomást is kezeli. Mind a kettővel már kijött az, hogy ők szépen a 75 szekundum alá mentek, tehát ez időrendben van. Viszont az első állomáson ugye 141 szekundum, de meg kézenfekvő volt, hogy ezt nem tudjuk gyorsítani, csak akkor, hogyha legalább a két operátort teszünk. De még nem ismerjük, hogy mit lehetne csinálni, hogy be van jelölve, tehát két operátorról egy szét kell osztani a munkatartalmat két operátor között. Az a más feladat, hogy hogyan osszunk szét 3 ülégben végzett munkát két operátor között. Ugye ismertetve mikron egyes ülégben ezek a két alkatrész szerelése, 2-es ülégben itt 3 darabnyi golyópályaszerelés, 3-as ülégben pedig ez a porvédő. Jöttek különböző ötletek, az egyes ötlet körforgós. Két operátor egymás után ugyanazt a tevékenységet végzi, tehát végigviszi az 1-es, 2-es, 3-as ülégben ezeket a szerelési munkákat, majd beteszik a terméket a robotos állomásba, és utána
körben menve az asztalon, újra folytatják, közben a másik operátor is elvégzi ezeket a feladatokat. Innentől kezdve tulajdonképpen feleződik az idő, látható, és ezt bejelöltem zöldre, tehát itt 69,7 szekund, tehát ez ilyen szempontból jó. Ennek a módszernek az az előnye, hogy nem kell módosítani semmit sem a soron, viszont az a hátránya, hogy egyrészt visszasétát csak az asztal mögött tudnak tenni, egymás mögött sajnos nem férnek el, és túl sok lesz a sétaarány, tehát a séta, úgy hívják nálunk, hogy stand-walk kritérium, ez nagyon elvinné, tehát ergonomiából nem a legjobb, de mint egy lehetséges ötlet. Volt egy második ötlet is, osszuk szét a munkát, és ezt először úgy lett elvégezve, hogy így sem nyúlunk a munkahelyhez, hanem a kettes üléknek, a munkatartalmának egy részét, ezt végezze az egyes operátor, de a kettes üléknek egy részét pedig a kettes operátor. Ez azt jelenteni, hogy a három golyópályából az egyes operátor csak egyet szerelne le, és a kettes operátor végezne a másik kettőnek a leszerelését. Ennek is az az előnye, hogy nem kell módosítani a soron, viszont hát itt az a baj, itt a quality, tehát a minőségbiztosítás lázadódott ezzel, hogy egy közösen végzett munkák nem a legjobbak, nem lehet nyomon követni sem. Milyen már az, hogy valaki elkezdi, nem lehet nyomon követni, hogy akkor melyiket csinált az egyes operátor, melyiket másiket tudta másik. Amúgy enyhe PLC program is, módosítás is szükséges. Ezzel a módszer is működik volna. És akkor a hármas ötlet szerelési sorrendterv módosítása. Azt tudni kell, hogy itt a szerelési sorrendterv nem kötött. Tehát szerencsére bizonyos szerelési sorrendek nem épülnek egymásra, szabadon mondhatók, és óriási szerencsém volt azzal, hogy mi lenne, hogyha a kettes és a hármas üléket megcserélnénk, ugyanis teljesen mindegy, hogy először ezt a porvédő gumiharangot, vagy ezt a porvédő műanyagú pakot teszik rá, és utána van a golyópályaszerelés, vagy ennek pont a fordítót. És időben ez sokkal jobb, úgyhogy tulajdonképpen ez az ötlet az arról szólna, hogy a hármas üléket tettük a kettes helyére, és a ketteset a hármas helyére. Ez lenne a legjobb munkatartalmú szétosztás. Ennek viszont van annyi hátránya, hogy átépítés miatt várnak termelés kiesés az mindenképpen lesz, és hozzá kell nyúlni a PLC program módosításhoz, viszont látjuk, hogy ezzel a módszerrel is egész jó időket tudunk behozni. De most a tervzsűri az döntött, és azt mondták, hogy ez az utolsó verzió, az nekik tetszik, akkor oldjuk meg ezt, erre azt a kvalitis áldását adta meg mindenki, úgyhogy ez volt a feladatunk, hogy akkor cseréljük meg a kettes és a hármas üléket. Jó, ez szerelésben ez így látható, hogy az egyes operátor végzi nélkül az egyes ülékben a porvédő, vagy lehúzógyűrűnek a szerelését, illetve a rugasztógyűrű porvédőnek a felrakását, és a kettes operátor pedig a golyópálya berakót is, a golyópálya szerelést. Láthatók az idők, ezek történtek meg. Jó, innentől kezdve, ha visszaellenőrizzük ezt, és akkor a végleges léutot így felrajzoljuk, tehát ugye az volt az elvárás, hogy 75,88 szekundum alá menjünk. Látható, hogy mind a 4 operátorral ezt sikerült elérni, és így a sornak, a baktőrnek, tehát a szűk keresztmetszete a 74,8 szekundum lett, tehát bőven a vagyunk. Munkatartalom az változott, bejelöltem nyilakkal, ugye, hogy az egyes operátor mit csinál a kettes, láthatók. És akkor összefoglalás. Tehát a végszerelő sor ciklus idejét a 3x8 órás munkarenddel, mondjuk 3 helyett így 4 fővel, minimális módosítással sikerült 74,8 szekundumra redukálni. Jó, ülékfelcserélés történt, és a PLC programot is módosítani kell. Mibe került ez nekünk? Az üléket a gépépítő csapatunk elvégezte, az ülékfelcserélést és a villamos bekötési munkákat, meg a PLC program módosításokat is. A teljes átalakítási költsége 35 000 euróba került. Azt tudni kell, hogy még ezeket a szerver adatokat nekünk Németországba küldi a rendszer, tehát ott viszont a programozót azt meg kell fizetni, hogy ő átírja a szerveren, és hogy mikor melyikről kapja az állomásokat, hát ezért így össze 35 000. 2 napot telt az átalakítás, viszont sikerült azt megvalósítani, hogy a 2 ünnep között, a karácsony és az új év között végeztük ezt az átalakítást, amikor leállás volt a cégünknél, nem járt termelés késésre, tehát ezt a kitételt is sikerült megmódosítani. Mivel a korábban felvázolt megtakarítás
a bérköltség megtakarítás az 125 000 euróba került volna, vagy került. Ez a beruházás így a 35 000 eurójával, hát így kevesebb, mint egy év alatt megtérült. És akkor így összefoglalóként láthatjuk azt, hogy ezzel a módszerrel tulajdonképpen a prognózis szerint a 2028-as igényeket így végig ki tudjuk elégíteni. És akkor igazából ennyi lett volna az előadásom. Köszönöm. Köszönjük Gyurinak, hogy ezt megtartta. Általában, amikor nem tényleg alkalmazó tanfolyamot csinálunk, akár kihelyezve egyszerű miatt, akár egy tanfolyami keretek közül, akkor ideális esetben egy ilyet nem végezhetni. Erre azért nem mindig van idő. Nyilván azért látjátok, hogy valószínűleg sem a két ünnep között születetlenül előtte, mármint a felkészülés és az ilyen lakosságra ezt kidolgozni, nyilván tovább tartott volna, mint amikor 40 órában rendelkezés áll, szóval információk begyűjtése is lehet az előtt. És hát ugye a ezt választotta az alkalmazói. Hát ugye a tantermi keretek között van az alkalmazó képzés, akkor utána aki szeretne mintkártyát, azaz egy alkalmazói minősítés, egy globális tanúsítás, ami ugye azt mutatja, hogy az ott építőrendszert az ember a kártya tulajdonosa, azt, hogy az alkalmazási szabályokban megfelelően képes alkalmazni, és az ember teljesen. Ezt most elhozta nekünk, és be is mutatta ezzel a részletesség, akkor között volt, és élvezetes volt. És nekem külön nagyon tetszett az a része, amikor az elején benne volt a teherautóban, hogy hol is van ez a cucc, és hogy kötődik össze, és miért ilyen monyás ezt nyilván megcsinálni. És ez valószínűleg azoknak is segített, akik nem szoktak, hogy autóban és ilyen alkotrészki konkretizálásra, ilyen mélységben is. No, mások kérdések. Én nem az érdekel, nem alakult is már. Én az érdekel, hogy a politikus sikerült a harmadik dolgnak. Igazából a kettesnél az volt a problémája, hogy két operátor, a munkája ugye nem elkülönült, de ahol hasonló az eset, de ott mégis akkor elkülönült. Ugye van, ugye azt, hogy tulajdonképpen a szerelési sorrendet módosítottuk, mert nem épülnek egymásra a szerelési sorrendek ebben az esetben. Előtte egyeztetni kellett a fejlesztőkkel, hogy ők helytállónak érzik azt, hogy először történne meg ennek a porvédő gumi faragnak, hogy kupaknak a felszerelése, és utána lenne a gumi felszerelés. Látnak ebben valami kritériumot, mert mi szerelés oldalról nem tudunk. Ők is végignézték és mondták, hogy nem vették véleményt, és akkor azt mondták, hogy ők sem látnak benne. Tehát csak ennyi volt a politikai kritériuma, hogy ha valaki megkezdte egy szerelési folyamatot, akkor azt fedezze már be. Tehát az adott munkálat, vagy egy üléken legalábbis. Azért nem lehetett ezt a szétmondom pályát egy üléken belül végezve, mert ott egy ember becsipogja, de csak egyet szerel a három. És akkor utólag már nagyon nehéz kitalálni, na vajon ki nem rakott bele úgy ülékben. Én megértem, kamerás ellenőrzések vannak, tehát mindig nézi a kamera, és minden megvan, tehát elég komoly dologról van szó, így autóiparban, de azt mondták, hogy ne legyen szétmondva. Úgyhogy tényleg egyik ez, hogy a fejlesztő mérnökök terület egy állásfoglalás, hogy ők sem látnak benne megkötöttséget, és így a vevőt sem kellett értesíteni, mert tulajdonképpen a vevőnek a késztermékre van szüksége, és őt sem érdekelte, hogy mi van előtt összerakva, neki az a lényeg, hogy a rajzon előírt dolgok, azok megtörténjenek. Nekem egy kérdés, hogy az első módszernél az állami járó erőmény probléma az drasztikusan a határérték fölött volt, és arra nem is tudhatom akkor megoldást, hogy esetleg ne kelljen hasonlításítás csak a Azért vetettük el, mert nem lett volna ekkora a körözés, hogy mutatom, hogy az állomás mögött kellett visszatérni. Ez a délugót emlékeztek rá, egymás mögött van a két asztal, és nem volt meg a távolság, két ember egymás mögött nem fér, úgyhogy az egyik munkát végez. Emiatt az asztalt megkerülve kellett, ezért rettentő sok plusz sétát hozzánk le. És ugye nekünk minden ilyen nem csak időt elemzünk, hanem ergonomiát is, és megvan ez az állásjárás aránya, és annyira elvette, hogy nem volt jó, illetve azt mondta a termelés is, hogy ne legyen már az, hogy ezt vezetjük.
28-ban hozzásák mindenki. Így van. És ugye az a dolog, hogy esetleg bele is kell jönni a frontokba, az ugye elvetni. Nem volt a kritériumok között, hiszen nem volt rá idő, meg az volt, hogy Igen, tehát jelenleg ez lett a kiadva, hogy ne áldozzunk a sorra kiadásokat. Ezt tudni kell, hogy mostanában nagyon induloznak a vevői igények, tehát az európai piacot, hogyha most megnézzük, vannak prognózisok, és előfordult olyan, hogy kaptunk egy előrejelzést, és utána egy év múlva mégsem lesz valós, lecsökkentjük. Akkor elég rossz, hogyha beruházunk egy automatizált sorba, és utána mégsem rá igény, akkor beleöltünk egy csomó pénzt. És most a legegyszerűbb játék az, hogy az operátor létszámon módosítunk, és talán ez most a legegyszerűbb, hogy a vevőt is meg tudjuk juttatni, és várjuk a frissebb előrejelzéseket. Nagyon nem biztos, hogy ez 2028-ig ez helytálló, ez a prognózis, amit kaptunk, csak a vevők úgy mondják, hogy meg kell juttatni. Az is lehet, hogy ez csökkenni fog, az is lehet, hogy nőni fog. Ha nőni fog, akkor valamit megint tennünk kell. Meglátjuk, hogy hogyan alakulnak a gazdasági helyzetek. Egyelőre nem volt ilyen, hogy bármi nyúlás távolságon, vagy meg automatizálás továbbra is bevezessünk, hogy akkor mi lenne, ha valami gép, nem tehát ezért van az, hogy most jobban rámegyünk ezekre a dolgokra, hogy MTM-mel elemezzük, tehát tervelemzéseket végzünk, és akkor igazából az operátor létszámmal tervezünk előre, és azt könnyebben tudjuk visszavonni, hogyha változik az igény, mint hogyha már egy sorra beruháztunk automatizálást, és még sincs rá szükség, akkor az ugye után, és az egy ketyegű költség, ami amortizálódik, de nem történik semmi érdemi dologban. Van még esetleg kérdés? Nem, akkor most lesz egy fél órás szünet. Úgyhogy elvileg megjöttek a pogácsák, lehet, hogy ki vannak rakva, érezhető, és bátran kérdezzetek akár egymástól is. Gyakorlatilag a jelenlévők része